Engedjétek meg, hogy felsoroljak pár olyan történelmi eseményt, amely mindegyike Ramadán havában történt, és nem következhetett volna be, nem valósulhatott volna meg, csupán emberi erővel kellett hozzá Allah. Az első mindjárt a Lejlatul Qadr, az elrendeléses sors éjszakája, mikor is megkezdődött a Korán kinyilatkoztatása, majd tartott 23 éven keresztül. Ramadán havára esett. A második fontos esemény a Hijra második esztendejében, amely megfelel az időszámítás szerinti 624-es esztendőnek, történt a Badri ütközet, amikor 300 muszlim felvette a harcot 1300 hitetlennel, és a muszlimok fölényesen győztek. Ez hogy lehetett volna elképzelni Allah segítsége nélkül? Ez volt az első olyan esztendő, amikor már mindenki böjtölt a muszlimok közül, és nem csak individuális alapon követték az előírásokat. A harmadik esemény a sorban, amikor a muszlimok visszafoglalták Mekkát. Ugye tudjuk, Mekkából elmenekültek Medinába, majd a Hijra 8. évében, 630-ban visszamentek Mekkába, és a kard és fegyver ereje nélkül, csupán a lélek erejével Mekka megadta magát. Átszellemülve, az iszlámot felvéve, odaadva magukat Allahnak. Szintén Ramadán hó. A proféta szallallahu alaihi wasallam halálát követően is voltak események, amelyek meghatározóak voltak az iszlám történelmében, és a Ramadán havában következtek be. Ilyen volt Salah ad-Din al-Ayyubi ütközete Hattinnál, a keresztesekkel 1187-ben, és ezzel megállította a keresztes hadjáratot, és nem tudták elfoglalni a keresztesek Jeruzsálemet. 1260-ban a muszlimok megállították a tatárjárást. Világra szóló esemény, ilyen még korábban nem következett be. Mameluk szultán Kutuz seregei megütköztek Ain Jalutnál, Ramadán havában, és fölényes győzelmet arattak hülegű serege felett. Megmenekült a világ a mongoloktól, ahogy mi mondjuk itt, a tatárjárástól. Érdemes tudni. Ramadán Mubarak. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.